Mikulás ünnep volt, Bicskén, házhoz mentek a Mikulások. Csillogó szemű gyermekek várták a polgármesteri hivatalé érkező Mikulást, aki hintón görült az intézmény elé. Az északi hegyvidékről érkező Mikulás a Bicskei lovasúrnakban pihent egy kis időt, a fáradt rénszarvasokat és szányát lovakra és hintóra váltotta. A nagyszakálló Mikulás itt lakik közöttünk, pontosabban ott lakozik mindnyájunkban, akik számára fontos az ajándékozás öröme és melegséggel töltett sok pici csillogó szempár. Hajtotta, mögötte krampuszai utaztak, hangsúlyozta, hogy megnézi az egész várost, mer laknak a jó gyerekek. A piros sapkát viselő versenytelivérek is izgatottan kopogó patkokkal várták az indulást. A hintó egészen a teleptől a kertvárosig járta az utcákat, közben a krampuszok és a manók szaloncukrokat ajándékoztak a gyermekeknek. Bálint Istvánné polgármesterasszony indította útnak a Mikulás vonatot, hogy valamennyi gyermekhez eljussanak egy kis figyelmességgel. Az egész várost bejárta a dottó, illetve tűzoltóautón utazó Mikulás és segédeinek szinte minden házból integettek a gyerekek. Nem érkeztek senkihez üres kézzel, hatalmas zsák, összesen 79 szaloncukrot hoztak a bicskei gyerekeknek.